Szervákos vagyok, és mesterzi fogunk 15 szerveren. Elnézést, hogy trüsszölni, köhögni fogok, meg orból beszélek, ez azért van, mert megfáztam. És készüljetek fel, hogy a chesteimbe furra saját magam most rossz. Nem az, hogy ez van, hogy videózok, hanem az, hogy olyan akciznom kell megint. Na, hogy miért a chestem? De nincs 264 OP-ben minden, de újra kezdtem. De van egy harmadik karakter, XX Deadpool XX. Még nincs rangja, de MH-s lesz. De most le van árazva 10.000 valamennyire. Igen, és nem diaszedben nyomattam, hanem egy ilyen szedbe. Ja, igen, a brutál kerézeteket az a karakterrel is tervezem. De rossz. És igen. És keresünk. Hát igen, így most lesz hamarosan 4 óra. Hát, vagy most lesz majd 4 óra. A fél órás videót terveztem. Úgyhogy őszinte legyek. Hát igen, ha nincsen benne az embernél AP. Bocsánat. Itt vagyok, bocsánat. És próbálok egy ilyen kis ilyen kiteket összeállítani, hogy jó legyen nekünk. 5 darab XP, PRS, igen, jó. Hops, akkor brutal. Ha hallani lehetett a videóban, hogy mi fogta, akkor elnézést érte. OP, horgászbot, no, regeneráció, ezek kellene. Kitek, milyen kitek kellene nekünk. Giant. Bocsi, Mark, de nem tudok adni, és vidi van. Igen. Nem mondtam Márkanak, hogy jó, hát akkor ez lesz náluk, ez Bakix és egy extra extra leívtunk. Ó, értem. Azért. Mert azt hittem, hogy nem lesz jó. Júj, nem. Normális. Mi a trollkodnak velem? Ó, basszus, hú, ideges vagyok. Fogam nem van. Bakker. És komolyan innen kell kivennem. Hogy lett 3? Hú, laggos a szeró. Hű. Az rossz, ha laggos. Gyerekek, ha egy laggos szerón játszotok, akkor lépjetek ki és frissítsetek. Brutáloztam egyet.
igen, ilyen kis szett, egy ilyen kis szettet magunknak lehívtunk. Így, és most elmegyünk a drága lag. Igen, ezeket a lagokat nagyon nehéz megvenni. Kifogni. Nem nagyon könnyű kifogni ezeket. És elnézést, ha rekett vagyok. Amint mondtam, ez a betegség erre fogható. Igen, úgyhogy most jó, meg kell venni a betegséget, hogy többen ne csinálni ilyen, mert medvákos videóit akarjuk hallgatni. Igen, és ez miatt most megint kevesebb videó lesz, ez sem biztos, hogy feltöltöm. Igen, Actionnal videózok. Nem Bandicam, nem Hypercam, mert most ez a jó minőség, RT. És akkor keresünk egy ilyen printát, vagy hogy is mondjam. 30 percnél leállítom ezt a videót, vagy hát elköszönök, meg ilyesmi, meg fél órás, a Skype-on van, még tanulni is kell. Tudjátok ezt, hogy megy csütörtökön videózok, csütörtök van ma. Valaki nagyon erősen csít játszik. Ó, no, bazd meg. Ezt! Te kis! Istenem, a Poki Zsoltos. És ezért nincs is mentőm, szóval nem tudom kimenni rendes 1v1-ekre. Értitek? Szóval elnézést, ha egy picit uncsi lesz. És elnézést, ha akkor a videó. Cika, hagyjál már, nem akar követni ezt szerintem. Itt Hádort is lehívunk. De abból ez a gyermek is, hát gyerekek, hát... Martinka, játsszuk le. Ó, no, hát köcsö! Hát köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, én megvalósítottam. Nem, elmegyünk bedvarsozni. Szóval a alcímbe Bedwars lesz. Bedwars lesz írva. Úgy jó? Úgy. Várjál, mondtam valamit a Mesterem szíről. Na igen, ha a Mesterem szírs nézi, akkor javítsák ezeket a hibákat. Na végre, gyorsan rénázunk. Ja, igen. Új hajam lett. Ha tetszik, írjátok meg komment. Isten. Írjátok meg kommentbe. És Infinity, vagy hogy hívnak téged, a te szóval nem fog számítani nekem. Hát akkor kurva szar vagyok. Jobb leszek. És be kell jönni. Ha te kezdesz el videózni, akkor ez így majd észre fogod venni, hogy először te is pont vagy. És utána lesznek azok, hogy érted? Nekem is például már lesznek a videók előtt. Igen, ezt mindenkinek mondom,
a videók előtt lesz intro, a végén meg egy kis ilyen vége. Sim 2-3 nem az igazi Pankix, hanem csak egy utánzat. Vidi van csati, kettős pont vakos. Igen, indul. Sziasztok! Üres fedjetek vassal. Sziasztok! Ó, át tudjuk megint húzni, hát akkor. Sziasztok! Ó, ja, jó, nem is elépítve, hogy ennek kellett akkor. Igen, gyerekek, ilyen bug. Van ilyen bug. És akkor először mindig nézzétek meg ott abba a kis jacuzziba, hogy ha beugrotok a vízbe, sebződtök el. Ha nem, akkor működik a lakó. Közben menni ellenőrzöm, hogy közben már látjátok. Jó, 15 arany is hozunk. Szóval értitek. De még ki jön? Ki jön? Jön. Akkor tök jó lesz, ha jön. Ó, már most költették az ágyukat. Hát nem volt. Volt. Hát nem volt jó. Hát nem volt jó ötlet, hogy beszélhetünk középre.
szerintem velem lesznek, szóval így, és így tudtok visszajönni, és akkor nem kell. Ha van egyszer lag, akkor lag ez, akkor szóval értitek. Hát akkor bevásárolunk szerintem. Kezdjük el. Gyerekek, így fullosnak lenni. Editelről, ha kérdezitek a videóban, hogy lett itt ilyen fullos, meg izémek, értitek, akkor nézd vissza légy a videót. És szerintem ez... Meg kell picit védeni. Hol vagy éppen? Pedig légy ide hozzá. Nem látom a bronzot, meg ezeket érdekes. Hát igen, partserek voltak a csapattársaim, és hát útba fuckettem. Hát igen, mindenki kiütötték az ágyát, szóval ez gyors menet lesz, ha túléljük ezt a menetet. És most igaz, hogy a vele készített videót nem ismertem Misit, de ezt lejátszottuk az ő kedvéért, ahogy egyet útvesztőzünk. Már ha tudjátok, hogy ez az útvesztő. Ezt megfordítjuk. Vastagot így kidekoráljuk, mondjuk úgy, a falusénkat. Rendes megraktam. Szóval nem bírtak észrevenni szerintem, hogy kitörik az ágyukat, meg hogy ellenséges ember jön. Pityú, mi van? Jakam. Igen, hogy de izgulok, túléljük-e majd. De, na azért. Túléljük-e vagy nem. Jó, most rajta tanulni. Menjünk el a középre. Jaj, bocsánat. Itt vagyok, elnézést. Hát kockáztassunk, menjünk sárgákra. Ez túloldalt van. Szépen. Pityú, nem szíjad, nem veszed észre.
Úristen, szegény milyen idióta volt. Egy v1 csata. Gyerekek, 1v1. Aj, basszus. 1v1. Szépen gyerekik, 1v1. Hú, de hátra csak. Nem tudom, hogy meddig tart itt a OP adása ezen a szerveren. Úr, Pancser vagy, hát basszus. Kit tudsz kerülni? Ugyan. Mi? Azt, hogy mi a dosz. Na jó, hát megnézzük az útvesztőt. Mi is nézd ezt a videót. Hát de mi is gyerekek, nézzed. Drukkoló. Gyula. Misi gyerek, ez a kedvenc szerút. A kapcsolat megszakadt, kérem szépen. Megszakadt. Most már bedobna. Most már jó. No, ezt megértettem. Majd sztrájkozzunk még egy... Bocsánat, picit. Szerintem nem fogta neki örülni. Ennek vagy csak így fél órás videó. Hú, gyerekek, hát... Most lefagyott a gép. Jó, elnézést, egy pici szakadás volt. Elnézést kérek, ha megszakadt, csak át. Fegyver. Nézzük egy pici pisztolykát. De ugly. Az aktív, az aktív kinézet. Ott koronát vásárolunk. Ez még, jó, itt van a Infero. Úgy várakozik itt a Midange, Mayange, vagy hogy egy ki. Ajánljuk ezt két ilyen, jó. Kérem szépen, én olyan vagyok a bombás gyermek. Őket tudjátok értelni. Lerakni a bombát, életem a bombás. Jó, hogy csak én vagyok a bombás. No. Hé, kislány. De What? Hát persze, 1v3 volt, gyerekek. Annyi pénz. Hol a pénz? Jó, 300 forint érte. Ja, hogy...
Még várj egy picit. Na gyerekek. Most leteszem ezt a bombát, nem? Ó, köcsög, ez hozzám támad, What? Au. Jó. Igen, itt. Hát köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Én medvákos voltam. Csak voltam. És még a videónak, mert mennünk kell, el kell menni a... úgy szóval értitek, itt a kicsi bácsi. Ja, sziasztok, én medvákos voltam.